szerencsés előre jönni. Ezt úgy hívják egy guillotine. Szerintem azért megy lassan, hogy most meg Nem, átfér simán. Mekkora magam. Átmegy, hihi. Ezt figyeljétek meg, basszus. De jó. Ez alien alak, nem Nagyon jó. És kirontanénk egy videót. Összevágunk egy videót, és ez benne lesz. Hát, rökvet. Tudod, te láttad? Nem a sok Most az Tudátot engedjük már meg. Holy shit. Van egy ilyen erre specializált. Remélhetőleg igen. Erre szerződőtől is jobb. Nagyon is megnézem, hogy a kopasz bemegy be is. Tudja.